Vajon ki ő? Segítségképpen megmutatjuk néhány testrészét. Ha ebből sem sikerült összerakniuk a képet, mi most megtesszük. Horváth Éva, az egykori szépségkirálynő most ismét egy magazin címlapján mutogatja bájait. Azt mondja, ez most igazán merész lesz. Bár a modellről már számtalan fotó jelent meg, de ő mégis minden alkalommal ugyanolyan lelkes. Addig fogok fotózni, ameddig ennyire komolyan tudom venni ezeket a megmérettetéseket, és amikor úgy érzem, hogy már nincs bennem annyi affinitás, akkor fogom abba hagyni. De egyelőre még van. És most nézzük, hogyan készült a legújabb sorozat, és hogyan lett az amúgy is tökéletes nőből még tökéletesebb. De előbb még egy találós kérdés. Aki helyesen válaszol arra a kérdésre, hogy mi ez, nem tudom, hogy forgassam, az láthat benne. Voilà. Egy fürdőruha. Éva ezúttal ebben feszített a fotós optikája előtt. Valószínűleg ez a darab csak nagyon kevés hölgy testén mutatna ilyen jól. Nagyon jó. Szért, hogy ülök? Éva gyermekként szupermodell akart lenni, de ehhez nem nőtt elég magasra. 1998-ban mégis Magyarország szépségkirálynője lett. A diplomás lány ezután sem tűnt el a süllyesztőben, 7 év után még mindig népszerű és kiváló formában van. Rengeteg címlapon mosolygott már, legutóbb pedig 37 lányt utasított maga mögé, amikor Görögországban ő lett Miss Turizmus. Éva egyébként sosem fogyókúrázik. Azt mondja, általában este 11-kor még degeszre eszi magát. A mostani fotózás előtt mégis be akart iktatni egy kis diétát, ám 1,5 kilót hízott. És bár még így is hibátlan az alakja, ő sosem elégedett magával. Erről egy listát kéne írnom, hogy mit nem szeretek, ezeken változtatok folyamatosan lépésről lépésre. Van még mit alakítani a hasizmomon, a várlimat még nem érzem tökéletesnek, megmutatom, de ez folyamatban van. Éva igazi profi. Annyi fotózáson van már túl, hogy pontosan tudja, milyen ruha vagy pózál neki a legjobban. Emiatt gyakran az őrületbe kergeti a fotósokat. A tükröt nem szeretem hanyagolni a fotózások alkalmával sem. Ennek sajnos a fotósok nem szoktak örülni. Ez nekem arra szolgál, hogy visszajelzést kapok, hogy ez a pozíció az kihozza belőlem a maximumot, vagy esetleg nem. Tükör ide vagy oda, a végeredmény magáért beszél. Az a furcsa, hogy ez egy olyan anyag volt, amit nem retusáltunk tulajdonképpen. Az ő testén, tehát az ő alakján nem retusáltunk semmit. Azt kell mondjam, hogy így tökéletes, ahogy van. Tehát nagyon, nagyon szép test, nagyon szép haj, gyönyörű kifejező szemek. Most pedig el kell keserítenünk Éva hódolóit. Évek óta boldog párkapcsolatban él és lassan kisbabát szeretne. Akkor pedig a szoborszerű idomok helyett az anyaságé lesz a főszerep. Sokan föltetik már nekem ezt a kérdést, hogy esetleg azért nem szülök el, mert félek attól, hogy elvesztem az alakomat. Szerintem ez nem egészséges gondolkodás, aki így gondolkodik. Tehát egy nőnek igenis át kell menni ezen a folyamaton, nincs mit tenni, tehát meg kell szülni a gyereket, szoptatni kell, és utána ugyanúgy vissza lehet hozni szerintem ezt az alakot, hiszen láttunk erre számtalan példát. Ám ez még odébb van, addig is kismama ruhák helyett maradnak a falatnyi bikinik, a családi albumok helyett pedig a szexi fényképek, és sokan egyáltalán nem bánják.